Sziasztok! Sorozatunk mai részében a változó kiosztás nevű műveletet mutatom be nektek. Először hozzunk létre egy alapgeometriát, majd egy kiosztandó alakzatot, mely akár több műveletből is állhat. Érdemes a felhasználandó méreteket átnevezni, hogy később könnyen beazonosíthassuk őket. Indítsuk el a változó kiosztás parancsot. Adjuk meg a kiosztáshoz szükséges elemeket, majd kattintsunk a kiosztás tábla szerkesztés gombra. Egy másolathoz hozzunk létre egy új sort. Válasszuk ki a változó méreteket, majd töltsük ki a cellákat más-más értékekkel. Az előnézet frissítés gombbal ellenőrizhetjük a beállításokat. A változó kiosztás legnagyobb előnye az, hogy egy meglévő Excel táblázatot is felhasználhatunk a cellák kitöltéséhez. Az általam használt táblázat letölthető a leírásban található linkre kattintva. Hozzunk létre még 40 darab sort. Nyissuk meg a táblázatot, jelöljük ki a még hiányzó adatokat, másoljuk ki, a kiosztás táblázatban kattintsunk a kijelölésnek megfelelő cellába, és illesszük be az értékeket. A másolás, valamint a beillesztés parancs a gyorsmenüből is elérhető. Az Excelhez hasonlóan itt is a kitöltőpont húzásával másolhatunk cellákat, vagy kitölthetjük őket egy adatsorozattal. Frissítsük az előnézetet, majd fogadjuk el a beállításokat. Ha szükséges, le is vághatjuk az alapot a modellünkről. A táblázatunkat újra felhasználhatjuk más-más alkatrészfájlban különböző alakzatokat létrehozva. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!